thank <laughs> you egyszer egy szegény özvegyasszony, s annak volt egy macskája. Ez a macska olyan kajtár, olyan falánk volt, hogy minden fazékba, minden lábasba beleütötte az orrát. A szegény asszony megelégelte a macska pákoztosságát, s egyszer, mikor a macska a teljes lábast egészen kilefetyelte, fogta a seprűt, jól megverte, s mondta neki, Takarodj a házamból! Fel is út, le is út! többet ide tedd a lábadat! No, szegény macska, mehetett világgá. Elindult nagy búsan, kiment a faluból, bódorgott erre, arra, mindenfelé, aztán egy hídhoz ért. Ott leült, s dorombolt magában nagy búsan. Amint ott üldögélne, látja, hogy ott üldögél egy róka is. Szépen odasettenkedik, és elkezd a róka farkával játszani. Megjed a róka, visszafordul, nézi a macskát. Nem tudja elgondolni, milyen csuda teremtése lehet ez a jó Istennek, ilyen állatot ő még nem látott. hőkölt egy kicsit, de vissza a macska is, mert még ő sem látott rókát világon való életében. Mind a kettő megjett a másiktól. No, hanem Mégis a róka szólalt meg először. Kérdi a macskától, nagy szepegve. Ők, kilégyen az úr! Aha! gondolta magában a macska. Mm, úgy látszik fél tőlem. Mindjárt neki bátorodott, és mondotta is nagy büszkén. Mit? Hát te, nem ismersz engem? Tudd meg, hogy én vagyok a kacorkirály! király! Nincs az az állat! Aki ne félne tőlem! Ejnye, ejnye, mondotta a róka. Ő igazán szégyellem, hogy még a híredet sem hallottam. Egyszeriben meghívta nagy tisztelettel kacor királyt. Legyen szerencséje, látogassa meg az összegény házánál. Lesz tyúkhús, récehús, lúthús vacsorára, és minden, ami kitellik tőle mondta a király. Hát, elvegyek. Elmennek a róka házába, de bezzeg a róka, sürgött, forgott, felvetette a konyhát, sütött mindenféle pompás pecsenyét, kínálta a királyt. Egyék felséged, egyék, ne éhezzék, mint otthon! Mikor aztán az ebédnek vége volt? Ágyat vetett kacor királynak. Puha ágyat? S kocor király meghagyta, hogy csend legyen a háznál, nehogy valaki megháborítsa őt a nyugodalmában. Kiment a róka a háza elé. Ott járt fels alá, vigyázott, nehogy valaki bemenjen, de még a háza közelébe se menjen. Egyszer jön arra egy nyúl, s a róka már messziről rászólt. Szaladj néte, Szerencsétlen! Nem tudod, hogy Nálam alszik kacor király! Ha felébreszted, vége az életednek! Hiszen egyéb se kellett a nyúlnak. utszú neki! Szaladt árkon, bokron által, mintha szemét vették volna. Amint szaladt, szembe jő vele egy medve, s kérdi. Hát te, hova szaladt? Talán bizony kopók kergetnek? Jaj, ne is kérdezzem, bátyám uram, a rókakoma háza előtt mentem el, és azt mondta a rókakoma, hogy szaladjak, mert kacor király van nála a szálláson, és ha felébreztem, vége az életemnek. Mm -hmm, mondja a medve. Na, hallod a öcsém, sok országot világot bejártam, de kacor királynak még a színét sem láttam, de még a hírét sem hallottam. No, csak azért is meglátogatom rókakomát, hadlám, ki az a király? Elmegy a medve a rókakomához, s hát, koma még mindig ott jár kell a háza előtt, s amint meglátja a medvét, azt mondja. Jaj, lelkem medve komám, ne jöjjön erre! Mert ha Kator királyt felébreszti, vége az életének, de vége az enyémnek is. De beszeg, megjett a medve is, megfordult, s futott keresztül az erdőn, mintha szemét vették volna. Meg sem állott, míg a nyulat utol nem érte. Hát, mire odaért, ott voltak a nyúl körül mindenféle állatok, szárnyasok, szárnyatlanok, a nyúl beszélt nekik, kacor királyról. S az állatok rémüldöztek. Jó, Istenem, mi lesz velünk, a kacor király felébred, és elindul az erdőben? Voltak mindenféle állat. Farkas, szarvas, őz, varjú, sas, holló, s mind Szörnyen meg voltak ijedve, nem tudták, hogy mit csináljanak. Azt mondta egyszer a nyúl. Mondok én valamit. Álljunk össze, akárhányan vagyunk, csináljunk nagy vacsorát. És hívjuk meg kacor királyt. Ha róka komához eljött vacsorára, eljön mi hozzánk is. Bíz, jó lesz, mondotta a varjú. Én, ha megbíztok bennem, elmegyek rókakomához, s meghívom Kator király őfelségét, kár! Bezzek, hogy megbízták, hogy ne bízták volna, hadd menjen a varjú. Elmegy a varjú rókakomához, köszön illendőképpen, mondja, hogy mi jóban jár. Jól van, mondja rókakoma. Mindjárt bémegyek, megnézem, hogy felébredte, és elmondom neki a kívánságtokat bemegy róka koma, s hát éppen akkor dörzsöli a szemét a kacor király, nagyokat nyújtózkodik, hogy a csontja ropog belé. – No, mi hír, barátom? – kérdi kacor király. – Felséges királyom! – mondja róka koma. – Itt van egy varjú. Minden rendű és rangbéli állatok küldték ide, hogy meghívják felségedet vacsorára. Kocor király megpödörte bajuszát, s mondta Róka komának. Jól van, mehetsz. Mondd meg a varjúnak, hogy elmegyek. Visszarepült a varjú nagy örömmel a többi állathoz, s jelentette Kocor király üzenetét. Hely, uram teremtő! Egyszeriben nagy tüzet raktak az erdő közepében. A medve hozott ökörhúst, a farkas lóhúst, a sas mindenféle apró madarat, a nyúl felcsapott szakácsnénak, forgatta a nyársat, sütötte a drága pecsenyéket. A többiek körülállták a tüzet, úgy várták kacorkirály király ő felségét. A közben kacor király is neki készülődött. Jó hegyesre kipödörte a bajuszát, és elindult a rókakomával vendégségbe. Elejükbe jött a varjús, úgy mutatta az utat. De a világ minden kincséért sem mert volna leszállni a földre, hanem repült egyik fa a másikra, s úgy károgta. Erre! Erre! Egyszer meglátják kacorkirályt, királyt, amint jő a komával. Hát, uram teremtőm, ahány állat ott volt. Mindannyinak idába szállt a bátorsága. Jaj! Jaj! Ott jön kacorkirály, király, még felszúr a bajuszára! Szaladjon ki, merre tud! Kiáltott a medve, és azzal neki iramodtak. <laughs> Szétszaladtak, ahányan voltak, annyi felé. Hogyha azok a bolond állatok el nem szaladtak volna, az én mesém is tovább tartott volna. Itt a vége. Fuss véle.